Sziasztok! 2026. április 1-e van, most már bő egy éve működik nálunk itthon a napelemrendszer, amit én magam készítettem. És hát ennek kapcsán úgy gondoltam, hogy itt az ideje, hogy készítsek egy olyan videót, amiben egyrészt azok számára, akik esetleg nem emlékeznek rá, vagy nem lettek volna a tizenvalahány részes videósorozatot, amiben részletesen megmutattam az elkészítést. Egy pár mondatban elmondom, hogy milyen komponensekből áll és hogyan áll össze a rendszer, és ennek kapcsán azt is el tudom majd nektek mesélni, hogy milyen komponensekkel volt-e esetleg problémám, meg magával a rendszerrel, és esetleg van-e, amit másképp csinálnék. Másrészt így most már az egy év tapasztalata van arról is, hogy hát hogy alakult a termelés, és ennek kapcsán a megtérülésről is tudok nektek beszélni, meg elmondom, hogy milyen terveim vannak a jövőre nézve napelemrendszeres fronton. Tartsatok velem ma is. Most azzal kapcsolatban, hogy hát volt-e problémám és milyen problémám volt, azzal kapcsolatban egyből le tudom lőni a poént, hogy egyáltalán nem. Tehát valójában se a komponensekkel, se az összeszereléssel nem volt semmi gond, igazából semmit nem kellett javítani, semmit nem kellett máshogy csinálni, semmiről nem derült ki, hogy jobb lett volna máshogy csinálni, úgyhogy ilyen szempontból szerencsére azzal együtt, hogy én nem vagyok napelem telepítő szakember, meg még csak villanyszerelő sem, de meglehetősen alaposan próbáltam előtte-utána nézni, és hát úgy tűnik, hogy sikerült elsőre egy olyan rendszert csinálni, ami jól működik nálunk. Itt láthatod, hogy van egy string ott a kerítésen kívül, és itt mögöttem pedig van még egy string, összesen 20 napelemtábla, darabonként 440 watt, és nem teljesen egyformák a táblák, mert itt, ami a kerítésen kívül van, azoknak látszik, hogy a hátulja is fekete, ezek ilyen kétoldalas táblák, innen mögöttem körülbelül így itt erre van kelet, és itt, ahogy kell fel a nap, ezeknek a tábláknak a hátuljába is már kora reggel egy kicsit bele tud világítani, ezért reggel ez a string egy kicsit jobban termel, és itt ez a másik string, ez pedig ilyen hagyományos, mutatom, ilyen fehér hátuljú napelemtáblákból áll, de igazából akkor, amikor a nap ugye nagyjából arra felé van dél, tehát mind a két string egy kis különbséggel nagyjából dél felé néz, és ilyen ez 55, a másik string pedig 60 fokos dőlésszöggel van elkészítve, méghozzá azért, mert hát azt akartam, hogy télen legyen maximális a termelés, és ugye télen alacsonyabban jár a nap, ezért az ilyen magasabb dőlésszögű napelemtáblák ideálisak. Nyáron meg igazából mindegy, mert úgyis bőven, nagyon bőven elég a termelés, bárhogy áll a napelemtábla, nyáron nem számít. És hát ugye így összesen ez valamivel 9 kW körüli potenciális termelést jelent. Hát annyit nem tud, mert egy 6 kW-os deje inverter a központja az egésznek, ami maximum 6,5 kW bejövő energiát tud kezelni, és ennyit tud az akukba tölteni, illetve kiadni a load portján, mert hogy azt is fontos megjegyezni a rendszerről, hogy ez egy szigetüzemű rendszer, ami azt jelenti, hogy nem termel vissza a hálózatra, semmilyen kapcsolatban nincsen az utcai hálózattal, hanem úgy van megoldva, hogy van ugyan az utcáról bejövő áramunk olyan esetre, amikor mondjuk napokig borult az idő és nem termel eleget a napelemrendszer, de egy teljesen külön rendszert, külön áramhálózatot építettem ki a házban, és arról megy szinte az összes fogyasztó, a boilertől kezdve a hűtő-fűtő klímákon át, nálunk ugye a fűtést klímákkal oldjuk meg szinte minden a hűtők, a fagyasztók, meg minden, és hát olyan esetben át lehet őket tenni a másik hálózatra, hogyha a napelemrendszerben nem lenne áram. Szóval ez egy szigetüzemű rendszer, ami azt jelenti, hogy a termelését, és ez majd lényeges lesz, amikor a termelésről fogok beszélni, valójában nem a napelemtábláknak a maximális teljesítménye, meg nem is az inverternek a maximális teljesítménye korlátozza,
hanem az, hogy mennyi áramot tudunk elfogyasztani a rendszerből, hiszen egy szigetültető rendszer csak annyi áramot tud megtermelni, amit elfogyasztasz, mert a felesleget nem tudja hova tenni, ezért azt meg sem termeli. És így úgy áll össze a rendszer, hogy ugye 10-10 napelemtábla van egy-egy stringen, ezek nagyjából olyan 40 volt körüli feszültségű napelempanelek, amelyek sorba vannak kötve, így olyan 400-420 volt körüli string feszültségünk van, és 15 amper közötti vagy körüli maximális áramerősségünk, ez pont megfelel az inverternek, nyilván ezért így állítottam össze a stringeket, és akkor így összesen, ahogy mondtam, kicsit több mint 9 kW-nyi maximális termelési kapacitásunk van. Ez ugyan több, mint az inverternek a maximuma, de ez neki nem probléma. Az invertereknél mindig csak arra kell figyelni, hogy a feszültség és az áramerősség tartományt, amit az inverter kezelni tud, azt ne lép túl. A teljesítmény, hogyha a maximális potenciális teljesítmény, hogyha több, a stringen az nem probléma, az inverter azt nagyon jól tudja kezelni, viszont ez a fajta túlpanelezés olyan szempontból előnyös, hogy olyankor, amikor borultabb az idő, nem totál süt a nap, olyankor is nagyobb eséllyel fog tudni normális termelést produkálni a rendszer, mint hogyha csak mondjuk fele ennyi napelemtáblám lenne, és valójában a napelemtábla nem igazán drága, tehát az pont az a része a rendszernek, amiből nyugodtan lehet többet venni, nem túl nagy befektetés, és azzal a rendszer kihasználhatóságát jelentősen lehet javítani, hogy borultabb időben is tudjon normális mennyiségeket termelni a rendszer. És hát amint láthatod, ott van a háttérben a ház, és ez a közelebbi string, hát ez is körülbelül olyan 20 méterre van a háztól, a másik pedig, ami itt mögöttem van, az pedig közel 40 méterre van a háztól, tehát jó hosszú napelem kábelekkel kellett bekötni, egyébként azok itt a föld alatt futnak egy gégecsőben, és 6 négyzetmilliméteres kábeleket használtam. Igazából ez nagyon bőven elég, szinte semennyi feszültségesés nem tapasztalható ezen a távon, amíg így beér az áram az házig, ahol az inverter található bent a spájzban. És hogy miért nem a tetőre raktam, miért itt a földre, az udvarra, ilyen állványzatra, hát egyrészt, mert ott fönt a háztető olyan magas, hogy én arra nem akartam vállalkozni, hogy én ott akrobatikázzak fönt, mit tudom én, 6-8 méter magasan, ahhoz én nem vagyok elég képzett, meg elég fiatal sem, meg elég bátor se. Úgyhogy azt gondoltam, hogy sokkal egyszerűbb, hogyha én ide készítek zárt szelvényből egy tartószerkezetet. Másrészt meg egyébként sokkal könnyebb volt kezelni is, tehát nem csak, hogy veszélytelenebb, mert nem kellett a tetőn mászkálni, hanem én ezt egyedül, illetve a feleségem segítségével sokkal könnyebben meg tudtam csinálni, mint hogyha ott a tetőn kellett volna szerkezetet építeni, meg feljuttatni oda, meg minden, na, tehát ez így sokkal egyszerűbb is volt, és egyébként olyan szempontból is előnyös, hogy például télen, amikor nagy hó esett, akkor simán egy partvissal le tudtam takarítani, nem kellett megvárni, hogy leolvadjon, és akkor napokig esetleg amiatt ne legyen termelés, meg hogyha esetleg valamiért hozzá kell nyúlni, javítani kell, vagy múltkor legutóbb erre a stringre például optimalizálókat szereltem, az is sokkal-sokkal könnyebb itt lent a földön megcsinálni. És hát azzal kapcsolatban is voltak kérdések a videósorozatom kapcsán, hogy de hát ez így elég erős lesz, hát mondhatom, hogy voltak igen komoly 100 km/h körüli szelek is errefelénk, és meg sem mozdult, tökéletesen stabil, teljes mértékben megfelelő szilárdságú, megfelelő erősségű lett ez a szerkezet. Úgyhogy ilyen szempontból is beváltotta a hozzáfűzött reményeket. Na és itt van maga az irányító központ a spájzban, a rendszer lelke és közepe az inverter, ez egy DE 6 kW-os hibrid inverter. Kérdezhetnéd, és kérdezték is néhányan hozzászólásban, hogyha egyszer szigetüzemű a rendszer, akkor miért hibrid invertert használok? Hát két okból. Az egyik, mert ennek a napelemrendszernek és a videósorozatnak is a támogatója a DEA volt, és ők ezt az invertert ajánlották fel, ezt szerették volna, hogy beépítsem egy rendszerbe és bemutassam.
de igazából szigetüzemben is tökéletesen használható, egyszerűen nincs bekötve a grid oldala, a hálózati oldala, hanem a load porton keresztül adja ki magából a teljes teljesítményt, de így is tökéletesen működik. És a másik része, ami miatt ezt az invertert használom, ami miatt hibrid invertert használok, hogy igazság szerint ki tudja, hogy mit hoz a jövő, ebben jóval több variációs lehetőség van, többféle módon lehet használni. Egyelőre tökéletesen működik, így szigetüzemű módban is. És hát emellett ugye szigetüzemű rendszer nem létezhet akkumulátorok nélkül. Ez, és itt hátul ez a 2 darab 6,2 kWh-s szintén deje lítium-vas-foszfát akkumulátor van a rendszerbe beépítve. Itt már egyébként láthatsz egy harmadik akut, ezt már egy korábbi videóban mutattam, ez már a következő második napelemrendszerhez lett ide készítve, ez egy 16 kWh-s szintén deje lítium-vas-foszfát akku, mert hogy akarok majd egy új rendszert emellé, egy második napelemrendszert is, erről majd egy kicsit később. Szóval ebben a rendszerben összesen 12,4 kWh-nyi lítium-vas-foszfát akku van. Ez nekünk az esetek többségében elég, de van télen, amikor erősen kell fűteni, és mind a két klíma megy, olyankor nem tart ki reggelig ez a 12 kWh-nyi akkukapacitás, és ezért lesz majd itt egy nagyobb, egy másik rendszerrel, meg azért is akarok még egy rendszert, mert hosszabb távon az a tervem, hogy egyre több mindent fogunk elektromos árammal megoldani, és így több áramra lesz szükségünk, erről majd egy kicsit később. Itt még azt megmutatom, hogy ott fönt a falon jönnek be a napelemkábelek ebbe a dobozba. Ez egy Kínából rendelt ilyen napelemoldali doboz, ez teljesen felszerelve érkezett, 35 000 forintba került kompletten, olvadó, 2 stringhez való, ugye ez az 1-es, és ez pedig a 2-es string, stringenként van 2-2, tehát a pozitív és a negatív oldalra is egy-egy olvadó biztosíték, van benne túlfeszültséglevezető, és van benne egy ilyen kis megszakító, ami tulajdonképpen csak egy ilyen leválasztó kapcsolóként működik. Gyakorlatilag ez teljesen gyári, a túlfeszültséglevezetők lettek lecserélve Weidmüllerre, de igazából ami benne volt gyári, azok is jó minőségűek, csak adódott, hogy ezeket le tudtam cserélni, de igazából ez így, ahogy van, ahogy megjött Kínából, úgyis tökéletesen beszerelhető és teljesen jó minőségű. És akkor ugye ebbe a dobozba jönnek be a stringektől a napelemkábelek, majd miután végigmennek ezeken az előbb említett részegységeken, innen mennek be az inverterbe, illetve az egyik stringnek, ezt nemrég csináltam, az árama először ebbe a napelemes koncentrátorba megy, ami fogadja a napelemkábel keresztül az optimalizálóknak a jeleit, az adatait, és utána ebből megy az inverterbe. Magáról az optimalizálókról van egy külön videó, hogyha nem láttad még, akkor azt ide kattintva meg tudod nézni. És az inverterből pedig, ahogy mondtam, ugye a grid port nincs bekötve, a load porton jön kifelé a 230 voltos áram, és megy bele ebbe a kijövő oldali dobozba, ahol van egy kis megszakító, van egy fírelé, és van egy ilyen kis árammérő, mindenféle mérő kütyű, ami egyben állítható, túlfeszültségvédő, túláramvédő, meg mindenvédő kis kínai kütyű. Meg még van itt egy deje ilyen okos CT, ami szintén teljesítménymérő és egyéb funkciókkal rendelkezik, és hát ugye az inverter, itt van ez a Wi-Fi modul itt hátul, ezzel csatlakozik az itthoni Wi-Fi hálózatra, és így amellett, hogy színes kijelzője van, ahol gyakorlatilag minden
részletesen kezelhető, amellett telefonos, illetve számítógépes alkalmazásban is távolról is vezérelhető, illetve a mindenféle adat kinyerhető belőle. Magáról az inverterről, az akukról, az összes beszerelt részegységről, meg az inverternek a menüjéről, a beállításáról, a telefonos alkalmazásról, meg mindenről van külön részletes videó a napelemrendszer elkészüléséről készült 10-valahány részes sorozatban. Hogyha még nem láttad és ilyen részletesen is érdekel, akkor beteszem ide a lejátszási listának a linkjét, és akkor itt meg lehet azokat nézni. Most ebben a videóban nem fogok mindenben részletesen belemenni. Annyit azonban elmondok, hiszen a tapasztalatokról szól ez a videó, hogy nekem a deje cuccokkal nagyon jó tapasztalataim voltak, majd mindjárt megmutatom az alkalmazásban is, hogy mennyire részletesen mindenféle adatot ki lehet belőle nyerni, meg mivel Wi-Fi-s, ugye, ahogy az előbb mondtam, az alkalmazásból is, akár távolról is az inverter paramétereit bármikor módosítani lehet meg ilyesmi. Ez szerintem egy nagyon jó dolog. Az, hogy színes kijelzős, hát az engem le lehet venni a lábamról a színes kijelzőkkel, úgyhogy az nálam egy pluszpont, meg az is, hogy az akukkal is, adatkábelen is kommunikál az inverter, és így egyrészt ugye sokkal pontosabb adatokat tudunk az akuk töltöttségi meg mindenféle állapotáról, másrészt, mivel az inverter is tudja ezeket a pontos adatokat, ezért az akukat is megfelelően tudja kezelni, ez az élettartam szempontjából is előnyös. Úgyhogy szerintem ez a komplett rendszer, deje, inverter, deje akukkal nekem nagyon bevált. Ez nem a legolcsóbb cucc, de valójában messze nem is a legdrágább, tehát például egy Huawei rendszer az sokkal drágábbba kerül, ugyanekkora akku, ugyanekkora teljesítményű inverter, és ez az olcsó kategóriájú inverterekhez képest nagyon sokkal többet nyújt, mind beltartalom, összeszerelési minőség, anyagminőség, meg a szolgáltatási kínálat tekintetében is, és ráadásul ez egy baromi halk inverter, tehát gyakorlatilag szinte soha nincs semmi hangja, amikor a legnagyobb bejövő termelés mellett fogyasztás is van, olyankor indul be rajta egy ventilátor, de az is csak annyira hangos, hogy itt bent, hogyha bejön az ember a spájzba, akkor lehet hallani, de az ajtón kívül a konyhában már egyáltalán nem hallatszik ki, úgyhogy szerintem ez is egy nagy előny volt. Nálam korábban olyan olcsóbb kategóriás inverter, ami annyira hangos volt, hogy még az emeleten is lehetett hallani, hogy éjjel-nappal zúg a ventilátora, szóval ezért ez sem mindegy egy inverter esetében, és hát általában az olcsók ebből a szempontból sem igazán jók. És hát az előbb láthattad, hogy milyen csúnya borult esős idő van, és ezzel együtt is 1,47 kW a bejövő termelés ebben a pillanatban, 1,48 a háznak a fogyasztása, és ha így 31%-on van most az akku, hát ja, remélem, hogy azért ma már kisüt a nap, mert kelleni fog az áram, mert ma kenyeret sütni is kellene. Na és itt van a telefonos alkalmazás, amiről beszéltem, látod, itt van maga a rendszer, itt az aktuális üzemállapotát is mutatja, itt akár havi, éves, napi, teljes élettartam, mindenféle bontásban lehet róla adatokat kinyerni, meg egyébként itt az eszközök beállításnál az inverter, például az inverternek mindenféle paraméterét lehet módosítani, akár a távolról is, tehát amikor mondjuk nyaralunk, akkor is be tudok avatkozni itthon a napelemrendszernek a működésébe. Ez szerintem egy nagyon jó dolog, és ugyanezt számítógépes alkalmazás formájában is tudja a deje, tehát ahhoz is van nekik egy ilyen belépés után regisztrációval elérhető felületük, amit csak így nagy vonalakban megmutatok nektek. Tehát látod, itt van, itt például az éves termelési adatokat havi bontásba lehet megtekinteni, vagy át tudom váltani. Itt átváltok most a 2025-ös évre, itt vannak havi bontásban a termelési adatok, hogy mennyi volt a teljes termelés, abból mennyi energia volt felhasználva, stb. Itt van ezen az oldalon egyébként éppen a pillanatnyi görbék láthatóak, itt van a
teljes üzemállapot, itt van a lényeges információ, ugyanis beszélni akarok nektek arról, hogy mennyi volt az összes termelés, és ennek függvényében, vagy ennek fényében, hogy látom a rendszer megtérülését. Ez a rendszer 2025 márciusa óta működik, és azóta itt láthatod, hogy összesen 4,76 megawattórát termelt, és abból 4,55 megawattórá áramot használtunk el. Ide készítettem magamnak egy kis számolást azzal kapcsolatban, hogy mit mutatnak a forintosított értékek, mert én egyébként tudom, mert hozzászólásban is elég sok ilyen volt, akik nem látnak tovább azon, hogy kizárólag mennyi volt eddig az villanyszámlám, mennyi a napelemrendszer után a villanyszámlám, és akkor abból ki lehet számolni, hogy mennyi idő alatt térül meg, vagy egyáltalán megéri-e. Szerintem nem csak ez számít, de nézzük meg először ezt a részét a dolognak. Ugye, ahogy az előbb mutattam, összesen 4550 kilowattórát tudtunk elhasználni a rendszerből. Ez az a helyzet, hogy ugye nálunk a fűtés is klímával megy, ezért az áramfogyasztásunk jelentősen túlmegy azon a határon, ami belefér a rezsicsökkentett keretbe, tehát nálunk a fogyasztás egy része ugyan korábban a rezsicsökkentett áron ment, de hát a nagyobbik része viszont nem rezsicsökkentett, hanem 70 forintos áron. Én az egyszerűség kedvéért azt mondom, hogy számoljunk mondjuk 50 forint per kilowattórás áron, mint hogyha annyiért kellett volna megvenni ezt az áramot, mert volt, ami kevesebbe került, de egy nagyobb része meg igazából 70 forintba került, de mindegy, most én 50 forinttal számolok kilowattóránként, ez a 4550 kilowattóra, ez körülbelül 220 000 forint lenne akkor, hogyha meg kellett volna venni a szolgáltatótól, tehát tulajdonképpen ennyi áramot nem kellett kifizetnünk azáltal, hogy a napelemrendszert elkezdtük használni. Ez az elmúlt egy évre vonatkozó adat, és emellett még volt 80 000 forintnyi villanyszámlánk, ugyanis vannak olyan időszakok, például november közepétől december végéig, majdnem végig teljesen borult volt az idő, és olyankor eléggé rosszul termel a rendszer, és valójában pont olyankor meg már a fűtés viszont elég sokat fogyasztott, úgyhogy volt olyan időszak például, amikor elég komoly áramot kellett vennünk a szolgáltatótól, tehát ez összesen 80 000 forintnyi volt, és így összesen ugye 80 000-et fizettünk a szolgáltatónak, meg 4550 kilowattórát termelt a rendszer, ami durván lett volna mondjuk 220 000 forint, tehát ez összesen 300 000 forintnyi áram. Ez igazából pont annyi, mint amennyit az előtte való egyéves időszakban fizettünk az EON-nak, tehát igazából nagyjából valóban tényleg ennyi az áramfogyasztásunk, tehát nagyjából ebből a 300 000 forintból, amennyi az előtte évben volt a villanyszámlánk, ebből 220 000-et spóroltunk meg azáltal, hogy itt van a napelemrendszer, és mivel a napelemrendszer nagyjából 2,5 millió forintba került, ez volt a teljes anyagköltség, hogyha mindent bolti áron kellett volna megvennem. Ahogy mondtam, nekem a DEE támogató partnerként vett részt ebben a projektben, de hogyha mindent bolti áron magyarországi boltban vettem volna meg, akkor körülbelül 2,5 millió forintba került volna ennek a rendszernek az anyagköltsége. Hogyha ezzel számolok, ugye a minden munkát én magam végeztem, tehát azt nem számolom hozzá, hogyha ezzel az összeggel számolok, meg ezzel a 220 000 forinttal, amit megspóroltunk az elmúlt egy évben, akkor ez azt jelenti, hogy durván 11 év, egy picit több mint 11 év alatt térül meg, hozza vissza az árát ez a rendszer. Én szerintem az egy teljesen jó megtérülési idő, számomra ez bőven elfogadható. És mindezt úgy, hogy a jelenleg 2026 elején érvényes energiaárakkal számoltam, és a jelenlegi fogyasztásunkkal számoltam, ugyanis hát a megtérülést ugye ezek is jelentősen befolyásolják. Én egyrészt azt gondolom, hogy az energia ára a következő évtizedekben nem lefelé, hanem sokkal inkább fölfelé fog változni, és hát ugye minél többe kerül az elektromos áram, vagy bármilyen más energia, amit ki tudsz váltani a napelemrendszerben megtermelt elektromos árammal, annál gyorsabb lesz a rendszer árának a megtérülése, hiszen hogyha teszem azt,
csak mondok valamit, 10 év múlva mondjuk 2-ször ennyibe fog kerülni az elektromos áram, akkor az már is felére csökkenti a rendszernek a megtérülési idejét, hiszen 2-szer annyi pénzt spórolsz meg egységnyi idő alatt, amiatt, hogy dupla annyiba kerül az áram, és hát szerintem ez el fog jönni. A másik dolog, amivel a jövőben jelentősen javítani fogom tudni a rendszer megérősségét, az az áramfogyasztás növelése, hiszen minél jobban ki tudod használni a rendszert, az annál jobban megéri, annál hamarabb meg fog térülni. És ugye, ahogy mondtam, egy szigetüzemű rendszernél a kihasználtságot azzal lehet növelni, hogyha minél több áramot fogyasztasz el akkor, amikor az megtermelődik, illetve minél több a akuba elraktározott áramot fogyasztasz el a rendszerből, hiszen a rendszer így annál többet fog tudni termelni, és így annál több spórolást fog eredményezni azáltal, hogy azt az energiát, amit megtermeltél és elhasználtál, nem kell megvenned. És hát például hogyan lehet növelni a fogyasztást, a középtávú terveink között az is szerepel, hogy a feleségem munkába járós kisautóját, ami most egy Fiat Seicento, azt lecseréljük egy elektromos autóra, és így azt a 200-300 ezer forint közötti összeget, amit jelenleg benzinre költ a bejáráshoz, azt is meg tudjuk spórolni, hiszen a nagy részét valószínűleg a bejárásának a napelemrendszerrel megtermelt áramból fogjuk majd tudni fedezni. Így megint csak ezzel a spórolással is javul a rendszer megtérülése, meg például ilyesmiken gondolkodom, hogy most egy 80 literes Hajdú villanybojlert használunk, amikor ez majd csereérett lesz, hát most már 15 éves, még jó állapotban van, de amikor lecserélésre kerül, akkor majd egy jóval nagyobb méretűt fogok venni, mondjuk egy 200 literest, vagy majd meglátjuk, és azt tulajdonképpen egyfajta energiatárolóként, puffer tartályként használva, amikor süt a nap, akkor az az egészet jó melegre fel fogja tudni melegíteni a fűtőszálával, és utána akár, hogy napokig ki fog tudni tartani akkor is a benne lévő melegvíz, hogyha utána mondjuk borús idő jön, és így is tulajdonképpen, amikor süt a nap, akkor többet el fogunk tudni használni a termelésből is, ezzel is javítva a rendszer kihasználtságát, meg még egyébként egy csomó ehhez hasonló ötlettel elő lehet állni. Próbálom kitalálni, hogy mi mindent lehet elektromosra átállítani, és ezáltal is javítva a rendszernek a kihasználtságát, és javítva a megtérülési időt. És a harmadik dolog, ami miatt szerintem nem kizárólag az a fajta számítás, hogy mennyit fizettem előtte, mennyit fizetek utána számít egy napelemrendszer megtérülésénél, az a függetlenség. Engem erre mindig figyelmeztetnek itt a környékünkön ezek a nagy villanyoszlopok, amik itt viszik a távvezetékeken az áramot, hogy tulajdonképpen a számomra pénzt ér az, hogy egyre inkább függetlenné tudok válni a szolgáltatóktól. Az előbb, amit mondtam, hogy elektromos autó és azt a saját napelemrendszerről tölteni, az is egyfajta függetlenség, hogy nem függsz attól, hogy mennyibe kerül az üzemanyag, nem függsz attól, hogy egyáltalán az akármilyen kőolajvezetéken jön-e olaj, és egyáltalán van-e a benzinkúton mondjuk üzemanyag, és hogy az mennyi, vagy nem függsz attól, hogy éppenséggel rezsicsökkentette a villanyáram, vagy nem rezsicsökkentett, vagy mennyiért akarja megdrágítani a szolgáltató, vagy egyáltalán áramszünet van-e, vagy nincs, mert például volt olyan, hogy egy vihar után egy napig nem volt itt nálunk áram, aztán itt a szomszéd ette a kefét, hogy nála nincs áram, én meg ugyanúgy tudtam dolgozni tovább, mert hát ugye nálunk meg volt az akuba. Szóval na, ez a fajta függetlenség, mint olyan, elég sok mindent akar ezen a téren, és én azt gondolom, hogy ez is egy olyan dolog, ami számomra pénzt ér, hogy egyre inkább függetlenedni tudjak ezektől a tőlem független körülményektől, amiket nem tudok befolyásolni, és amik viszont megszivathatnak, hogyha nem lesz üzemanyag, hogyha nagyon megdrágul, hogyha, és stb. És én ezt is egy nagyon fontos szempontként veszem figyelembe akkor, amikor azt mondom, hogy szerintem a napelemrendszer telepítése nagyon is megéri, és mindezen szempontok miatt, amiket az előbb elmondtam, több szempontból is megéri. Na, úgyhogy az első éves
tapasztalatokról, adatokról, meg egyebekről ennyit. Remélem, hogy ez a videó is hasznos volt a számotokra. Ahogy mondtam, a napelemes kaland folytatódik egy második napelemrendszer kiépítésével, hiszen ahogy mutattam, a 16 kWh-s új akku már megvan. Néhány nappal ezelőtt a második rendszerhez való 5 kW-os DEIA inverter is megérkezett, meg közben már megvettem a mindenféle szükséges elektromos cuccokat is ahhoz, hogy a második rendszert is meg tudjam csinálni. Itt a ház előtt ehelyett a vékony fémszerkezet helyett fogok csinálni egy erősebbet, és akkor az lesz a tartószerkezet, és az egyfajta előtetőként is fog itt szolgálni, és árnyékot nyújt majd ide a bejárati részre. Ezen lesznek itt fönt az első 8 650 wattos napelemtábla, a második 8-nak még nem tudom a helyét, úgyhogy ezzel például a szerkezetépítéssel hamarosan folytatódik a napelemes kaland, és a második rendszer kiépítéséről is ugyanúgy egy sok részes videósorozat lesz majd, mint ahogy az első napelemrendszerről is volt. Remélem, hogy érdekel majd ez is benneteket, hogyha igen, akkor érdemes feliratkozni a csatornára, ha még nem vagy. Hogyha tetszett ez a mai videó, akkor kérek egy lájkot, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!